Azt tanácsolom, hogy a Pride szervezői ne bajlódjanak az idei felvonulás előkészítésével. A cél az az, hogy ők valahol együtt legyenek és ezt megünnepeljék, akkor ez nem feltétlenül csak közterületen lehetséges, Kincsen Park elég nagy terület. Magunkból hülyét azzal, hogy hoztunk egy törvényt, amit nem hajtunk végre, semmiképpen ne csináljunk. Hát bocs, de nem úgy néztek ki, mint akik be vannak tiltva. Hát akkor kezdésnek a száraz tények. Minden idők legnagyobb Budapest Pride-ját rendezték meg a hétvégén. A szervezők szerint több mint 200 000 résztvevővel, de mindenképpen óriási tömeggel. Gondoltatok volna, hogy ennyien eljönnek? Biztos voltam benne, egyszerűen benne van a levegőben szerintem. Én gondoltam, hogy ez lesz a legnagyobb Pride, és hogy a Fidesz a legnagyobb támogatója idén a Pride-nak. Most nem budapestiek vannak már, én minden Pride-on majdnem itt vagyok. Itt Európa van már jelen. Hogy ebből nőtt ki a NER történetének eddigi legnagyobb rendszerellenes megmozdulása, az elsősorban egy embernek köszönhető, Orbán Viktornak, aki így rúgta be az idei évet. Azt tanácsolom, hogy a Pride szervezői ne bajlódjanak az idei felvonulás előkészítésével. A bejelentést akkor vastaps fogadta. Hogy miért léphette meg ezt Orbán, arra még visszatérünk, de az biztos, hogy az akkor extázisban vastapsolók nem így képzelték azt, hogy mi történik majd 4 hónap múlva. Pedig a Fidesz tényleg nagyon igyekezett. Ugyanezzel a lendülettel tapsolták át a parlamenten azt, hogy a gyerekvédelemre hivatkozva a Pride-ot ne lehessen többé megtartani. Kimondom a határozatot, az országgyűlés a módosult törvényjavaslatot 136 igen, 27 nem szavazattal, tartózkodás nélkül elfogadta. Szorgalmas szóvivők pedig érzékletes példával magyarázta el, hogy Pride nemhogy a megszokott útvonalon, de egyáltalán sehol ne lehessen Magyarországon. Egyszer beszélgettem egy idős bölcsemberrel, még régen. Neki is nagyon fontosak voltak a gyerekek, és azt mondta, hogy fölvonulnak az Andrássy úton, adnék nekik egy kékjelzésű turistautat a Mecsekbe, ott vonuljanak fel. De rájöttem, hogy ez se jó, mert akkor meg a turistákat, meg a gyerekeiket vegzáljuk ezzel, tehát a Pride-ot be kell tiltani. A gyülekezési jog korlátozása ellen Hatházi Ákos tüntetéseket kezdett el szervezni, amiket azóta is minden héten megtartanak. A független képviselő arról szokott beszélni, hogy ez az ügy nem csak a Pride-ról szól, hanem arról, hogy erre hivatkozva a hatalom mostantól szinte bármilyen gyűlést korlátozhat, és ehhez az arcfelismerő eszközöket is alkalmazzák. Hogy mi lesz akkor, ha mondjuk el kell csalni a választást, mint Grúziában, és utána ő bemondja, hogy neki nem 30%-a volt, hanem 60%-a volt. Amikor lesznek majd 100 000-ek, és neki nem tetszik a tüntetés, és azt betiltja, hogy ez túlságosan zavarja a forgalmat, akkor azokat az embereket jobban, könnyebben, olajozottabban meg lehessen büntetni. Ez erről szól. Aztán, ahogy teltek a hetek, a kormány szövegkeménységű kommunikációja, mintha elkezdett volna felpuhulni. És utána elindult az össze-vissza beszélés, hogy most akkor be van-e tiltva a Pride, vagy sem. Apa, mi többször nem megyünk a Puskás arénába és a Kincsen Parkba, hogyha ott lesz az idei Pride. Nem úgy volt, hogy végre betiltjátok? Be is tiltottuk. There is no such thing in Hungary as a Pride-ben. Be van tiltva a Pride, vagy nincs betiltva a Pride közterületen Budapest belvárosában, ahogy eddig 30 éven át volt, meg lehet tartani a Budapest Pride-ot? Született egy törvénymódosítás. Igen. Itt mond a törvénymódosítás, hogy a gyermekvédelmi törvény rendelkezéseire tekintettel korlátozható a gyülekezési jog. Erre mondtam én azt, hogy természetesen a Pride nem közterületen, egy stadionban, egy sportcsarnokban. De közterületen, ahogy mindenhol szokott lenni. Befejezhetem a választ, akkor nem közterületen, egy stadion, sportcsarnokban megtartható. Pride lényege az ugye az, hogy köztéren legyen, mert ezzel fejezik ki a szexuális kisebbségek azt, hogy ugyanolyan részesei a társadalomnak. Ön szerint egy elzárt térbe ez az egyenjogúsági menet, ez hogyan valósulhat meg? Még lehet, hogy nem tudom kellően átérezni a Pride résztvevőknek ezt érzését. Én úgy gondolom, hogy ha a cél az az, hogy ők valahol együtt legyenek és ezt megünnepeljék, akkor ez nem feltétlenül csak közterületen lehetséges. A Kincsen Park elég nagy terület ahhoz, hogy ott is, nem tudom, hogy mondtam, kifejezzék önmagukat? Vagy? Nem, én nem azt mondtam, hogy megünnepeljék, hogy együtt legyenek, hanem hogy ez az egyenjogúságukról szól. Ez a menetnek a lényege, hogy kifejezzék, hogy ők is egyenrangú részesei a társadalomnak. Kifejezzék majd ott magukat.
Mivel ez már túl sok ellentmondás volt, úgy döntöttünk, hogy a legilletékesebbhez fordulunk. Felkerestük Mencer Tamást. Lázár János is arról beszélt, hogy be van tiltva, közben meg Gulyás Gergely azt mondja, hogy nincsen betiltva, mert zárt térbe lehet, tehát hogy ezért kérdezem, hogy van-e valami vita. Nem, nincs, mert szerintem a helyzet az egyértelmű. Végső soron mindenki ugyanazt mondja. Az, ahogyan a Pride eddig meg volt tartva, csúnya magyarsággal fogalmazva, az arra a törvény világosan vonatkozik. Azonban hiába volt a Fidesz kommunikációs igazgatója szerint minden egyértelmű, Karácsony Gergely bejelentette, hogy a saját kezébe veszi a szervezést. Mindenki szeretettel várunk tehát június 28-án a Budapesti Büszkeség menetén, amely egy önkormányzati rendezvény lesz, a Fővárosi Önkormányzat rendezvénye. Az, hogy itt valami nem stimmel, az még az országot járó Lázár Jánosnak is feltűnt, és az egyik fórumán úgy fogalmazta meg, hogy pontosan mit is csinál magából a kormány ezzel, mintha nem is építési miniszter lenne, hanem ellenzéki kommentelő. De magunkból hülyét azzal, hogy hoztunk egy törvényt, amit nem hajtunk végre, semmiképpen ne csináljunk. Ez az én álláspontom, mert akkor még gyöngébbek leszünk, mint mielőtt belekezdtünk. Erre a megszólalásra még a Pride előtt visszakérdezett kollégánk. Ha most szombaton megtartják a Pride-ot, akkor úgy fogja érezni, hogy a kormány hülyét csinált magából? Ugye volt egy ilyen kijelentés. Nem tartom. Nem fogom így érezni magam, és nem tartom. Azt mondta ugye, hogy hoztak egy törvényt, amit hogyha nem tartatnak be, akkor hülyét csinálnak magukból. Igen, de erőszakárán azért nem kell ennek a törvénynek érvényt szerezni szerintem. Nyilvánvaló, hogyha egy jogellenes cselekményt valaki végrehajt, szembeszegül a törvénnyel, vagy megszegi a törvényeket, annak bátran vállalnia kell akkor a következményeket. Mik lesznek itt a következmények? Feloszlatják a gyűlést? Vagy? Ezt a jogszabályok, én nem gondolnám, én nem hiszem. Ezt a jogszabályok határozzák meg, szerintem pénzbírság van. Én nem gondolnám, hogy feloszlatják. Karácsony Gergely közben a jogászkodó autokrácia módszerével szemben maga is talált egy jogászkodó megoldást, és önkormányzati rendezvényként jelentette be a Pride-ot, amire így szerinte nem vonatkozik a gyülekezési törvény. Az önkormányzati rendezvényekre nem vonatkoznak a gyülekezési jog szabályai. Erről egyébként van egy ombudsmani állásfoglalás, ami egy korábbi ügy kapcsán ezt részletesen levezette. Az önkormányzatnak nincs is gyülekezéssel kapcsolatos joga. Tehát a gyülekezési jog az állampolgárokhoz és állampolgári közösségre érvényes, az önkormányzatok pedig közhatalmi testületek. Mire idáig jutottunk, már nagyjából világos volt, hogy az Orbáni értelembe vett tiltás nem fog megvalósulni, és valamiféle rendezvény mindenképpen lesz. Közben a kormány üzenete pedig az volt, hogy egyszerre fenyegetőztek is, de azt is mondták, hogy erőszakra azért nem kell számítani. Van tehát egy megtiltott rendezvény, amelynek szervezése vagy a részvételre való felhívás bűncselekmény a büntetőtörvénykönyv 217 C szakasza szerint és 1 évig terjedő szabadságvesztéssel büntetendő. És ha egy ilyen megtiltott rendezvényen részt veszel, szabálysértésnek minősül. De hát mi egy civilizált ország, nem bántjuk egymást, ez egy olyan ország, még polgárháború se volt sose, talán 56 egy kicsit, de szóval mi, ha nem is értünk egyet egymással, nem szoktuk bántani egymást, ez nem része a magyar politikai kultúrának. A fenyegetésekre a felvonulás előtt végül az Európai Bizottság elnöke is reagált, és üzent a magyar hatóságoknak. I would like to reiterate my call to the Hungarian authorities to allow the Budapest Pride to go ahead this Saturday. It is important that it goes ahead without fear of any criminal or administrative sanctions against the organizers or participants. Ilyen hangulatban kezdtek el gyülekezni a Pride résztvevői a Városháza előtt. Tudva, hogy egy olyan eseményen vannak, amit a rendőrség betiltott, de közben mégis a főpolgármester jelentette be annak megtartását, ahol arra nem kell számítani, hogy a rendőrség szétverné őket, de utólagos pénzbüntetések azért érkezhetnek. Januárban elkezdtem félretenni az esetleges büntetésre. Január óta gyűjtesz erre? Igen. Igen, esküszöm. Én egy időt már nem követtem, hogy most akkor engedélyezték, nem engedélyezték, úgy voltam vele, hogy igazából teljesen leszarom, mert ez egyszerűen egy marha fontos dolog, és nem tudom, aki szereti a gyerekeket, az kijön ide, és kiáll azért, hogy a gyerekei majd egy nap szabadok lehessenek. Egyáltalán nem tartunk. Szerintem nézd meg, irgalmatlanul sok ember van, ez már régen nem erről szól. Mi a gyerekeinknek is ugyanezt tanítjuk, hogy a világ színes. Húz meg, erezd meg, politikát játszanak, és így nagyon gyáva dolog, nem állnak bele, aztán mégis egyre komolytalanabbak szerintem, és ez a tömeg is látszik, hogy nem veszik már komolyan őket. Hitfoglalós tüntetéseken is mindegyiken ott voltam, igazoltattak már, kerítettek már be, úgyhogy itt egy ekkora tömeggel szerintem még kevésbé áll fenn az a veszély, hogy bármi atrocitás érjen minket ugye a hatóságoktól. Arra mi is a menetben sétálva az Erzsébet híd környékén kezdtünk el rádöbbenni, hogy mekkora tömeg is gyűlt itt össze. A belvárost beterítették a felvonulók, és az egész eseménynek egészen különleges hangulatot kölcsönzött az, hogy az emberek azt érezték, egy olyan alapjogukkal élnek éppen, amit a hatalom el akart venni tőlük.
Mit gondolsz, milyen üzenetet küld ez a rendszernek, hogy most betiltottak egy rendezvényt, és mégis az látszik, hogy régóta nem látott tömegek jöttek az utcára? Mikor a hídon sétáltunk, akkor pont azon gondolkoztam, hogy most biztosan nagyon erőtlennek érzik magukat. Remélem, hogy nagyon kellemetlen ez most nekik. Mit üzen ez a rendszernek? Vége van, kicsi, vége van! Akkora öngolt lőtt ez a motrohos, hogy a holdról is látszik. Én másodrendű állampolgárként nem tudok igazából azzal foglalkozni, hogy a kormányzó párt éppen most mit érez. Én azt tanácsolom nekik, hogy jöjjenek ide és táncoljunk egyet együtt. Lesz Wolfcut, és szerintem tök jó lesz. Voltak mellékszereplők is, ilyen volt például a Mi Hazánk és a 64 vármegye mozgalom, akik elég erőtlen ellentüntetéssel próbálták megzavarni a rendezvényt, nem sok sikerrel. És volt csak külföldi vendég is, rengeteg EP képviselő érkezett, és itt volt Greta Thunberg is, ami jelezte, hogy az eseményt hatalmas nemzetközi érdeklődés kíséri. Az Orbán tiltásával szembeszálló budapesti tömeg képei pedig bejárták a világsajtót. Aki viszont most mellékszerepet sem vállalt, az Magyar Péter volt. A Tisza párt vezetője a törvény belengetése óta kerülte, hogy állást kelljen foglalnia egy ilyen megosztó kérdésben, azon túl, hogy a gyülekezési jog korlátozása ellen van. Amikor a Tisza jön, akkor olyan alaptörvény lesz, és olyan jogszabályok, hogy mindenki élni fog a gyülekezési jogával. A párt fővárosi képviselői még az erről szóló közgyűlést is kihagyták, Magyar Péter pedig a felvonulás idejére taktikai nyaralásra ment. Sőt, reggel még egy Súlyog Tamás paródia videót is posztolt. Sziasztok! Akartok ti is Orbán köztársasági elnökévé válni? Az óriási tömeget látva aztán már kiadott egy közleményt arról, hogy ez a kormány teljes Gyurcsányt idéző összeomlása, de a Pride szó leírását még ebben is elkerülte. Karácsony közben így értékelte az eseményt. Hát bocs, de nem úgy néztek ki, mint akik be vannak tiltva. Inkább úgy néztek ki, mint akik békében és szabadon egy jó nagy fityiszt mutattok a pöfeszkedés gyűrölkedő hatalomnak. Számított rá, hogy ennyi ember ki fog jönni? Hát azt gondoltam, hogy nagyon sokan leszünk, bár bevallom őszintén először vagyok a Pride-on, és tüntetni az utóbbi időben ritkán tüntettem, és nem is emlékszem, hogy ennyien lettek volna bármikor is, úgyhogy lenyűgöző. Amikor tőlem pár hónappal ezelőtt megkérdezték, hogy mit gondolok róla, hogy a Fidesz betiltja a Pride-ot, akkor mondtam, hogy én elmosolyodtam ezen. Tehát az emberek szabadságát nem lehet betiltani, a szerelmet, a szeretetet nem lehet betiltani, egy békés menetet, amivel tényleg nemhogy a gyerekeket, senkit nem veszélyeztetünk, nem lehet betiltani. Mindenki tartozik kisebbséghez, tehát mindegyik, hogyha végignézzük, akkor mindegyikünk valamihez tartozhat, amit meg lehetne folytani, és nagyon fontos, hogy ezt ne engedjük. Nagyon örülök, hogy ez a városom, és egy ilyen büszke budapesti vagyok. Én szeretek itt élni, és nagyon szeretem azt, hogy ez egy szabad város. Az, hogy kellett egy ilyen csellhez folyamodni, az nyilván nem jó. De én nagyon örülök, hogy Karácsony Gergely eléggé krakéler volt, és ezt behúzta. Mert hogyan is lehetne betiltani a szerelmet? Hogyan lehetne betiltani a szabadságot? Persze a történelemből tudjuk, hogy mindig van hatalom, amelyik megpróbálja betiltani, eltüntetni azokat, akik máshogy gondolkodnak, máshogy hisznek, máshogy éreznek, vagy máshogy szeretnek. De a történelem bizonyította, hogy az ilyen hatalmaknak van egy közös jellemzőjük. Egyszer véget érnek. Milyen politikai hatása lesz ön szerint annak, hogy a Fidesz fél évig beszélt arról, hogy be akar, sőt be is tiltott egy rendezvényt, és most mégis megvalósult, és rengetegen jöttek ki? Kínos kudarc. Azt hiszem maguknak ásták ezt az árkot, és beleestek. Hogy ennek lesz-e következménye konkrétan, nem gondolom, hogy bárki elnézést fog kérni attól a nagyon-nagyon sok embertől, aki ma utcára ment, mert elege van. Én attól félek, hogy nem elnézést fognak kérni, hanem begorombul, és egyre durvább bántásokat és egyre durvább módszereket fognak kitalálni, hogy azokat, akik viszont velünk együtt gondolkodnak, hogy azokat hogyan tudják beáztatni,
lehúzni róluk a vizeslepedőt, bemocskolni. Tehát, hogy a mocskolódás és a durva eszközök még inkább beindulnak. Biztos a híradóba be lesz vágva, hogy nincsen itt senki, tehát nyilván próbálkoznak majd mindennel. Szerintem ma már ezt senki nem veszi komolyan, ezeket a fenyegetéseket sem. Az arcfelismerő kamerákat sem, tehát tényleg egy olyan országban, ahol egy vonat nem tud elindulni a Balatonra, akkor el tudom képzelni, hogy most azért biztos hajnalig kell dolgozni az uraknak, hogy a kamerákat elemezzék. A magyar miniszterelnök kénytelen volt azt mondani, hogy hát mindenki gondolja meg, hogy ki jönne a szabályok és törvények ellenére, de természetesen megverni senkit nem fogunk. Tehát ez a fajta idézőjeles elegancia, azt hiszem az az egyik fontos különbség, ami még egyelőre elválasztja Magyarországot Oroszországtól, és remélem, ha rosszabbodik is a helyzet, nem jutunk el oda, hogy ez a különbség megszűnjön. A Pride végül valóban a rendőrökkel való összetűzések nélkül zajlott le, ahogy a kormány ezt jelezte az utóbbi napokban. Ettől még nem lehet kizárni, hogy utólag érkezhetnek még bírságok. Az arcfelismerő rendszerekről Panyi Szabolcs, a Direkt 36 újságírója közölt videót. Szóval itt vannak a rendőrségi kamerák ezen a kocsin, amik a kínai arcfelismerő rendszerrel vannak összekötve. Remekül beállították őket pont a híddal szembe, úgyhogy itt mindenkit fel tudnak venni. A kormányzati kommunikációnak nem volt könnyű dolga a Pride után. A felvonulók között láttak nőnek öltözött férfiakat, hiányos öltözetű embereket és karon ülő kisgyermekeket is. A felvonulás napján az volt a hivatalos kormányzati válasz, hogy mindenki elkezdte kiposztolni, hogy mi mindenre büszke. Az igazi bomba viszont másnap reggelre érkezett, amikor a Mandiner és a Nézőpont előálltak azzal, hogy bejött Orbán Viktor mesterterve, mert éppen azt akarta, hogy az ellenzék egyé váljon a Pride-dal. A Nézőpont intézet szerint a Fidesz nyerte meg a Pride körüli vitát, az ellenzék ugyanis egyé vált a Pride-dal, amit Magyarországon a többség a gyermekvédelem érdekében elutasít. A Mandiner úgy fogalmaz, hogy bevált Orbán Viktor mesterterve, sokan vonultak ugyan, de a voksolást a csendes többség dönti majd el. Tehát, ha ez Orbán sikere, akkor logika szerint Orbán igazi kudarca az lett volna, ha bejelenti, hogy nincsen Pride, és utána nincsen Pride. Igen, és amiről eddig fél éven át hirdették, hogy ez egy fontos gyermekvédelmi alkotmánymódosítás, arra most ők maguk bevallják, hogy ez csak egy aktuálpolitikai trükk volt? Szóval miért érte meg a Fidesznek ekkora ügyet csinálni az idei Pride-ból? Egyrészt pontosan nem tudjuk, mert belsős információink nincsenek erről. Az jól látszik, hogy a Tisza pártot tényleg bele akarták kergetni egy kultúrharcos vitába. Az pedig ennél is árulkodóbb, hogy milyen kontextusban hangzott el az eredeti betiltós szöveg. A tavalyi borongos ballada után idén a zúzós rock and roll következik. Érdemes az öveket becsatolni. Orbán pont azokban a hetekben mondta ezt, amikor Donald Trump új elnöki ciklusának kezdetén elképesztően magabiztos volt. Szinte soha nem látott önbizalommal mondta azt, hogy a történelem végre az ő oldalára állt. Az idei év más lesz. Most mi járunk a történelem főutcáján, az ellenfeleink pedig sáros, külvárosi mellékutcákban bóklásznak. Nem tűnik véletlennek, hogy éppen akkor, amikor Orbán a leginkább nyeregben érzi magát nemzetközileg, akkor jelenti be az eddigi legsúlyosabban autokratikus lépéseket. Ebben a helyzetben óriási jelentősége volt, hogy voltak, akik tiltakozni kezdtek, hogy a szervezők nem hátráltak meg, hogy a főpolgármester felismerte a politikai tétet, és mindenek előtt, hogy emberek tömegei döntöttek úgy, hogy ezt már nem hagyják szó nélkül. Így jött össze, hogy az idei Pride tényleg sokkal többről szólt. Köszönjük a figyelmet a teljes stáb nevében! Ha tetszett ez a videó, iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, lájkoljatok, szuper lájkoljatok és kommenteljetek. És ha fontosnak tartjátok, hogy ilyen anyagokat tudjunk készíteni, akkor kérjük, hogy lépjetek be a 444 klubjába a körbe, legyetek az előfizetőink. Sziasztok!